Az alkarérintés. Az alkarérintés a kosárérintés mellett a játék másik igen fontos alapeleme. Az alacsonyan érkező labdák továbbítására szolgáló érintésmód. A játékos a labdát kézzel összefogott, nyújtott alkarokkal érinti, alkarral irányítja a kívánt hely felé. Bár a labda passzolása karral történik, a lábaknak mégis nélkülözhetetlen szerepük van. Azért, hogy a játékos a labdát a szükséges irányba továbbítsa, fontos a labda érkezési helyének megközelítése. Ugyancsak fontos, hogy a játékos a lábait az érintés pillanatában mély helyzetből nyújtsa, mert ez az emelő mozdulat tovább pontosítja a labda haladásának irányát. Általában alkarérintéssel fogadjuk a nyitásokat, alkarral védjük az erősütéseket, de szükség esetén a feladó is használja az ütések előkészítéséhez. Az alkart elő kell készíteni a labda fogadására és továbbjátszására. A kezeket úgy kell összefogni, hogy a labda érintésétől vagy a keményebb ütéstől sem a kezek, sem az alkarok ne csússzanak szét. A lefeszített csuklóval, a kinyújtott karokkal és a két könyök egymáshoz közelítésével olyan felületet kell képezni az alkaron, amellyel a labdát jól lehet irányítani. A megfelelő érintési felület a csukló és a könyök között van. A tanítvány karján csíkkal jelölve jól látszik a labdaérintés helye. Az alkar labdához szoktatása a labda tartásával kezdődik. A vízszintesen tartott alkarokon nyugvó labda nem eshet le. A gyakorlat célja változatlan, a feladat némileg módosul. Mozgás közben kell a labdát az alkaron tartani. Hajlított térdekkel és óvatos utánlépésekkel lehet ezt a feladatot ügyesen megoldani. Hullámzás nélkül és párhuzamosan haladjon a labda a talajjal, és ne essen le a földre. A mozgást előre, hátra és oldalirányokba is gyakorolni kell. Csoportos sor- és váltóversenyek rendezésére is alkalmas ez a feladat. A játékos a lehulló labda alá helyezi az alkarját. A feldobott labdát egy kilépéssel közelíti meg. A földhöz közel kell érinteni, és nem kell felütni a labdát. A kezdők gyakran félnek a labda ütése okozta fájdalomtól. Ez a gyakorlat feloldhatja a félelmet, főleg úgy, ha egyre magasabbra dobja a labdát. Térdelő ülésből térdelő állásba emelkedve kell a labdát alkarral továbbítani. A karok ne lendüljenek a vál fölé, a labdát a törzs felemelkedésével előrefelé kell irányítani. Az edző vagy a társ pontosan ívben dobja a labdát. Zsámolyon ülésből állásba emelkedve játsza vissza a labdát a játékos. Nem az alkar ütése, hanem az emelkedő test mozgása biztosítja a labda elpattanását a keményre feszített alkarról. Az idősebb, magasabb játékosok élére állított zsámoly használatával is gyakorolhatnak. A labdát előrefelé kell továbbítani, ezt elősegíti az érintés utáni kilépés. A gyakorló féltérdelésből az alaphelyzetig felemelkedve adja vissza a labdát. Folyamatos lábtartás cserével a bal és a jobb lábas alaphelyzet gyakorlására van lehetőség. Ez a gyakorlat kihagyhatatlan az alkarérintés tanítása során. A játékos rá van kényszerítve arra, hogy a labda továbbítását az egész testével végezze, és nem csak a karjával.
Ehhez az edző laposan a gyakorló elé dobja a labdát. A játékos az előre, magasan, ívben dobott és felpattanó labdát alkarérintéssel a levegőbe emeli. Későn csak a labda felpattanásának pillanatában induljon el. Ezért a gyakorlónak olyan távolságra és olyan magasan kell dobnia a labdát, hogy megközelítés és igazodás után még elérje azt, és meg tudjon állni az alkarérintéshez. A felpattanás után a labda felemelése alkarral csoportosan is végezhető. A karok még az érintés után is maradjanak nyújtva, és ne lendüljenek a viszintesnél feljebb. Ha a gyakorló nem engedi földre esni a labdát, hanem folyamatosan emeli maga fölé, a labdához igazodást gyorsabban kell megtennie. A fenntartott karok nem ütik, hanem a lábak segítségével emelik a labdát. A gyors igazodó lépések, a lábak emelő mozdulata, a labda állandó figyelése folyamatossá teszi a gyakorlatot. A fal az alkarérintés tanulását is segíti, változatossá teszi. A falról vissza, majd a földről felpattanó labda időt ad a felkészülésre, az alkarérintés gondos végrehajtására. A haránterpesz helyzetének megtartásával és a folyamatos utánlépésekkel jól lehet igazodni a labdához. A laposan, erősen, a teljes test kihasználásával kell a falra passzolni a labdát. A folyamatos falrajátszás már nehezebb feladat. A labdát valamivel magasabbra kell irányítani. A lábak rugózása, a karok nyújtott tartása lágy adogatásra ad lehetőséget. Az edző vagy a játékostárs dobja a labdát. A hosszabban, majd rövidebben dobott labdákkal az előre és hátra mozgás utáni alkaros labdatovábbítást gyakorolja a játékos. A nem pontosan, hanem a játékos mellé érkező labdák fogadásának gyakorlását szintén az edző vagy a játékostárs irányítja. Figyelve a labdát, a játékosnak gyorsan mögé kell kerülnie. Az alaphelyzetből a balra vagy jobbra történő igazodást oldalazó lépésekkel kell megtenni. Az első lépést mindig a haladás irányába eső lábbal. Jobbra a jobb, balra a bal lábbal. A keresztlépés tilos. Ezt a gyakorlatot akkor kell a tanulás során használni, ha a játékos túl magasan és nyújtott lábbal alkarozik. Valószínű, hogy csak a karjával üti a labdát. Az alkaros továbbítás előtt a játékos érintse meg a talajt maga előtt. Ez a háló fölötti folyamatos labdatovábbítás a szorgalmas gyakorlás eredményét mutatja.
A még itt-ott előforduló hibák eltörpülnek a folyamatos játék, az időben történő igazodás és a szép alkarhasználat mellett. A baloldali fiú alkatából adódóan nem tudja eléggé egymáshoz tenni a könyökét. Egy bottal a kézben zártabb helyzetbe kerül a könyök. Az így végzett alapgyakorlatok javíthatják a kartartását. Ha a kezdő csak a karral üti a labdát és nem használja a lábát, szorítson egy gumilabdát a melléhez. Ha a labdaérintés után a játékos karjai eltávolodnak egymástól, egy gumival összefogva a csuklóját, kijavíthatjuk a hibát. Ugyanennél a hibánál hasonló célt szolgál a karok közé helyezett szivacsdarab. A kezdő tegyen a trikója alá egy labdát, ha harangozik, vagyis túl mélyről lendítve a karokat üti a labdát. A trikó alá tett labda megakadályozza, hogy a játékos a combjai közé engedje a karjait. A törzshöz szorított ruhadarab a kar munkáját csökkenti. A labda továbbításához kénytelen a játékos többet használni a lábát. Az alkarra rögzített lappal a passzolás irányítását tanulja könnyebben a játékos. Jobban érzi, hogy milyen helyzetben, milyen szögben kell tartania a karjait ahhoz, hogy a labda a kívánt irányba pattanjon. Az úgynevezett alkartenisz 1-1 elleni formájában az ellenféltől érkező labdának a visszajátszás előtt egyszer a földre kell esnie. Az eredményt az asztali tenisz szabályai szerint számolják. A 2-2 elleni alkarteniszben a játékostárshoz kell először passzolni a labdát. Az egytérfélen kötelező 3 érintés segíti az összjáték és a későbbi nagypályás játék tanulását. Ennél a játéknál már nem eshet le a labda. Az elfordulással történő labdatovábbítás tanulására és gyakorlására a legalkalmasabb, ha a játékosok háromszögben helyezkednek el. A társ által megfogott, majd dobott labda lehetőséget ad arra, hogy a tanulás tempóját a dobók a gyakorló felkészültségéhez igazítsák. A gyakorlónak pedig van ideje figyelni a gondos technikára, a lábtartáscserék tudatos alkalmazására és a pontos bejátszásra. Ennél a gyakorlatnál már nem vissza a dobóhoz, hanem elfordulás közben a másik társhoz továbbít a fogadó. A bejátszott labda szintén elfordulással
de kosárérintéssel, gyakorlatilag feladással kerül vissza a dobójátékoshoz. Így rögződik a játékosokban a 3-3 elleni játék két fontos érintése, a bejátszás és a feladás. És a játék 3-3 ellen, amit mini röplabdának is hívnak. A kosárérintést és az alkarérintést szabályok szerint játékkal gyakorolják. A teljes pálya mérete 12x4,5 méter, a háló magassága 2 méter és 2 méter 20 közötti. A játék egyszerű taktikájában a háló melletti két játékos feladata az előkészítés és a támadás, a harmadiké a védekezés és a nyitás, amit alsó nyitással vagy kosárérintéssel végezhet.